Na, sziasztok, én vagyok az Kikanek, és a mai videó egy ilyen 2015-ös évértékelő dolog lesz, hogy mégis mi történt a csatornán 2015-ben. Na hát 2015 elég furán indult, mert hogy még 2016. december 16-án töltöttem fel az első operációs rendszerkészítést, és akkor így 2015-én meg így beléptem, hogy mégis mi van itt, mert úgy magára hagytam ezt a csatornát, úgy elbúcsúztam tőle, és láttam, hogy elég sok ember, vagy hát viszonylag sok embert érdekelt, és ezzel én nagyon meglepődtem, ez a viszonylag sok ember, az 2 volt, de hogy azon nagyon meglepődtem, hogy ők mindket írtak, hogy szerintük folytassam, meg minden. És akkor 2015 első videója, a operációs rendszerkészítés második rész volt, és akkor én még 2 naponta töltöttem fel szinte videókat, tehát utána 2 nappal jött az operációs rendszerkészítés 3, utána jött egy, 3 nappal a QR kód készítés, de megint 2 nap a operációs rendszerkészítés 4, utána másnap jött a ajándékutalványkészítés, weboldal készítés is volt. Úgyhogy akkor kezdett úgy beindulni az élet a csatornán. És akkor aztán volt egy időszak, amikor nem nagyon töltöttem fel videót. Ez így szeptember környékén volt. Szeptember, októberben csak egy videó volt egész hónapban. Aztán novemberben felkerült a hologram kivetítő készítés, ami megint csak elég sok embert érdekelt, és elég pozitív visszajelzéseket kaptam rá, úgyhogy majd még lesznek ilyesmi videók. Aztán novemberben kerültek fel azért videók, nem olyan nagyon sok, de azért került fel. Szóval megint volt egy hónap szünet, de aztán december 21-én feltöltöttem a Hogyan készíts Kuglófot, amit nővérem segítségével készítettem azt a videót, és erre is elég pozitív visszajelzéseket kaptam, hogy ezen se volt dislike, úgyhogy majd lesznek még főzős videók is valószínűleg. Aztán felkerült ez a 30 percet Flappy Bird. Hát ezen volt 2 dislike, úgyhogy erre nem kaptam annyira nagyon pozitív visszajelzéseket, de még lehet, hogy lesznek ilyen 30 perc alatt videók, de nem biztos. Aztán tegnap, azaz december 31-én megtörtént az, ami úgy nagyon rég történt meg, hogy egy nap 2 videó, és mindkettő operációs rendszer készítés. És ez azért történt így, mert egyik ismerősömnek megígértem, hogy még 2015-ben fel fogom tölteni az utolsó részt abban az évadban, amiben bootloadet fogunk készíteni, és ezt 2 videóra bontva sikerült csak megcsinálni, úgyhogy így van ez. De akkor nézzünk egy kicsit ilyen elemzéseket, hogy mégis így megtekintés, még hogy álltunk ilyen dolgokkal. Úgyhogy akkor nézzük. Összesen 4082 percet néztetek a videóimból, ami nagyon sok szerintem, tehát hogy 2 nap 20 óra. Ez rengeteg. Nagyon-nagyon sok. Nagyon meglepő, hogy ennyire nézzetek a videóimat. 2272 megtekintésünk lett, ezek csak a tavalyi év, tehát a 2015-ös adatok. 55 tetszés, 11 nem tetszés, és 70 megjegyzés. Szeretem a megjegyzéseket, azok olyan jók. Ez valaki tartalmat oszt meg velem, ez nem a megosztás, nem tudom pontosan, de ebből 19-en, és 28 feliratkozót szereztünk. Ez viszont érdekes, mert egyszer fel volt rám iratkozva Stormy, és ez engem nagyon meglepett, azt ő leiratkozott,
akkor egy kicsit szomorú voltam. De meglepett, hogy rám talált Stormy. Vagy hogy nem is értettem nagyon. Elvesztettünk összesen 7 feliratkozót, sajnos. Bár amúgy a YouTube itt a táblázatban csak 4-et mutat. Igen, és szereztünk 35-öt, mert hát 28-ban, vagy hát lett abban az évben összesen. Viszont nagyon örültem neki, hogy még tegnap, azaz 31-én összegyűlt a 30 feliratkozó. Egy ilyen szép kerek számmal fejezhettük be az évet. 2016-os 100-zal szeretném befejezni, hogy engem kérdeztek. 100-nak nagyon örülnék. Akkor nézzük, hogy melyik országokból néztetek legtöbben. Egyáltalán Magyarország az első, 3639 perccel és 2015 megtekintéssel. Ennek így kellett lennie. 2015. Viszont nagyon sok helyről néztetek. Romániából van 100 megtekintés, Szlovákiából 68, Szerbiából 37, az Egyesült Királyságból 7, viszont onnan sokkal tovább nézték a videóimat. Németországból 13, Ukrajnából 12, ismeretlen régióból 3, ismeretlen régió, Izraelből 1, viszont ez 32 perc, vagy 3 perc 20 másodpercet nézett a videómból. Izraelből mit akarnak olyan velem az izraeliek? Csehországból 1, Ausztriából 2, Dániából 1, és Svédországból 5. 5 megtekintés. Olaszországból 1, Horvátországból 1, és Kanadából 2. Akkor nézzük meg mondjuk ilyen demográfiai adatokat. Összesen 97% férfi és 5,7% nő a megtekintésünk. Nőtt a megtekintésünk. De az a fura, hogy itt most valahol akkor elveszett 0,3%. Ja, mert hogy a férfi 94,3, csak nem írták szépen ki, csak a kördiagramra. Magyarországról főként 18-24 évesek néznek, Romániából még inkább, és Szlovákiából is. Szlovákiában 13-17 évesek 0%, tehát hogy elméletileg nem nézett egy 13-tól 17 éves gyerek se. És az a furcsa, hogy Szlovákiában 40% nő. Romániában viszont 100% férfi. Meglepő, Szlovákiában 40% nő van ahhoz képest, hogy Magyarországon csak 5. Akkor menjünk tovább. Lejátszási helyek. A YouTube megtekintés oldalon van 2103 megtekintés, külső webhelyeken beágyazott. És akkor a pár helyre be lett ágyazva, a Webmax-ra, azt sem tudom, mi ez a Webmax, meg a pcworld.hu-ról is van egy megtekintés. Ez meglepő. És megnézem, hogy mi ez a Webmax. Na, visszatértem, ez a Webmax, ez valamilyen címke nyomtató, meg vonalkód csináló oldal. Ezek lehet, hogy a QR kód készítést nézték, vagy én nem is tudom. Szóval mindig olyan meglepőek, hogy honnan nézik a videókat. Na de akkor menjünk tovább. Élő közvetítésünk. Hát nem nagyon volt egy, de az nagyon rosszul sikerült, úgyhogy arról nem szívesen beszélek. Úgyhogy nagyjából ennyi.
ez történt ebben az évben. Ja, igen, a legnézettebb videók az az operációs rendszerkészítés első rész, a második az operációs rendszerkészítés 8. rész, és a harmadik az pedig a hologram kivetítő készítés. Aztán utána még van operációs rendszerkészítés weboldal, operációs rendszerről még 2, weboldal, QR kód és weboldal. Úgyhogy ezek a legnézettebbek. Igen. Na, úgyhogy ez történt az előző évben. Köszönöm nektek, hogy ennyien velem tartottatok. És hát akkor egy videóban majd fogok beszélni az idei terveimről a csatornával kapcsolatban. De addig is sziasztok!